Dávid, te köszönj! Jó napokat! Na, nézzük ezt a Minecraftot. Álltok? Nem töltődik be. Igen, én telefonon játszok, Dávid pedig... Nem, csak én nem vettem észre, hogy a Minecraftban van olyan nagy arany pitypang. Hát csak te vetted Én nem vettem észre. Most játszok, hogy mit csináltok akkor, mikor a tanár azt mondja, hogy a 6-7. oldalon nyissátok ki a tankönyvet. 6-7. Ugye én ezt mondtam órám. És nem történt semmi. Na mindegy. De hogy meghívsz? Még egyszer? De nem kreatív ember. Lesz túlélő. Dávid. Túlélő legyen, oké? Okay? Hát én most nem azt raktam be, mert én most építeni fogok. De bro, túlélőzzünk már a videó kedvéért. Akkor túlélőzzük én. Ja, tényleg a Minecraft nevünket már lékeltük? Ja, nem. Aha, vagy nem. De most csak a kisakpontomat tudom megmutatni. De Messengeren nem veszük fel veletek a kapcsolatot. Mert így volt, így is lesz. De van egy haverunk, akinek a feje a profila, és azt nem szeretnénk, hogy megtudjátok. Hát igen. Ja, és Lea is, hogy hívják, már csatlakozott. Dávidnak a... Csak alig akar jönni valamit játszani. Igen, vagy videózni. Azt hiszi, hogy úgy amit játszunk. Igen, de mindig hagyjuk is. De ők már nagyok, ahogy mi is. Azt tud braka. Úgy srác, írjátok meg, hogy melyik a legjobb. Ronaldo vagy Messi? Szerintem Ronaldo. Szerintem is már Messi telefizeti a bírót. Igen. Messi nem. Ronaldo a best, Messi pedig a trash. Yes. Mert úgy Hunter, hogy lehet Messi is lefizeti a bírót. És nem hiszitek, hogy lefizeti ember. Halljátok, ott amikor Bellingham is vs. Messi ott volt, akkor kigáncsolták a argentinok Bellinghamt, meg a csapattársait, és nem kaptak semmit, ment tovább a meccs, bíró semmit sem csinált. De amikor ők gáncsolták ki, vagy ilyesmi, akkor persze már kapott, és ő még azt megcsinálta Messi, és tényleg nem kapott. És még nem fizetik le a bírót. Picit se. Csak így kamuból mondjuk, szerintetek, ember, ez igazság, kisfiúk, törődjetek bele. A videótól nagyon laggolok most, az a baj, de akkor is fel kell vennünk, mert ez egy ilyen möcs. De, Dávid, most szeretsz játszani? Hát mit? Például? Bármit, ami jó. Hát, aha. És mennyire?
jó játékokkal jól játszani, például a Rayman. De nem szponzorában van a Minecraft se semmi. Ja. Hát, Ezt szerintem, de hogy fejezd be, mert szerintem a nézőknek nem tesz valami jót. What is that, bro? ez. Beestem a vízbe. Ok. Nem ok, Pali, mert meghalok. Hoppá, nem akarom leállítani a videót. Van egy ötletem. Ja, és brainrotos játékokat nem mondjatok, mi nem szeretjük már a brainrotokat. Fú, nagyon rossz. Hát, kicsikét logisoknak való. Nem kicsit, nagyon már. Nagyon. Azt se értettem, hogy miért játszottuk ember. És hát, ha valaki szereti a brainrotokat. Hát igen, bocs, ha valaki szereti a brainrotokat, de hát... Mi nem vagyunk az... 2026-ban. Igen, 2026-ban én big, és aki azt mondja, hogy Minecraft in big 2026-ban, hát igen, Minecraft az még nem halott, az még nem jött be ilyen agyrohadás, ami amúgy magyarán szerint, magyarul a brainrot, szóval rohasztja az agyat, mert miért nem rohasztja azzal, hogy például ott egy brainrot, és akkor ember adjuk is. Ezt egész brainrotos szarságot. De én megcsináltam Backnomének a sírját. Oké, kedves vagy. Hát, nyugodjon békébe. Igen, nyugodjál békébe. Legendás Minecraftos. Hát ő volt azt hiszem a világon a legjobb. Aha, ő úgy tudott parkúrozni, Meg PvP-zni, hogy tudott ember. bedvarsozni. Bedvars, az. Lehet, hogy lesz egy bedvarsos videó. Nem lesz, nem lesz. Nem lesz. Ja, azért mert telefonon vagy. Tudod, hogy telefonon milyen nehéz? Azt kérdezem, bro. Hát igen. Átart a csákranyom. Várjál. Mi a fa? Mi a fa? Mi a szent fa? Megállsz? És ott most mi mit jársz? Minecraft túlélőzöm. Ja? Itt Akarsz jönni? Na mindegy, srácok, ennyi volt a videón, sziasztok!